Mesék Budapestről. A Duna és a hajó. Na jó, mondta a hajó. Most átúszunk Budapesten. Hát aztán. Kívülről tudom az egészet. Vasúti összekötő, Petőfi Szabadság, Erzsébet Lánchíd, Margit Árpád vasúti összekötő. Visszafelé is elmondhatom akármikor, behunyt szemmel. Nagyon unom ezt már. Fölle. Elsőrangú briket, másodrangú briket. Folyton ugyanaz. Unom az egészet. De hát a kilátás, mondta a Duna. A kilátás gyönyörű itt Budapesten. Nem mindennapi panoráma. Tekintsen balra, a Gellért-hegy. Panoráma, mondta a hajó. Nekem beszél panorámáról? Az én nagyapám kalózhajó volt. Santa Barbara di Maggiore, a legrettegettebb fregatt. Ez volt az én nagyapám. 6 lövetű kapitány, félszemű legénység. Az egész legénység félszemű volt. Tekintsen jobbra, mindjárt a parlamenthez érünk, mondta a Duna. Rézágyúk, karabélyok, mondta a hajó, mordályok, a földközi tenger réme. Fekete zászlóját csapkodta a szél, halálfejes zászló persze. 7 csomóval szelte a hullámukat, menekült, aki látta. Most megkerüljük a Margit-szigetet, legalább egy pillantást vessen rá. Működik a szökőkút, színes, mondta a Duna. Én magával nem beszélek, maga nem tudja, hogy mi az élet, mondta a hajó. A nagyapám, ő aztán megélt egyet-mást. Indiai hercegek rabláncra fűzve. Egyszer majdnem foglyul ejtette az angol királyt, de megkegyelmezett neki. A nagyapám bátor volt, de nem vakmerő. Ismerte az életet. Már az óbudai hajógyárnál vagyunk, mondta a Duna. Legalább köszönhetne. Micsoda? Mondta a hajó. Már elhagytuk a Gellért-hegyet? Hát miért nem szólt, mondja? Akarattal, ugye? Akarattal csinálta, hogy ne nézhessen meg a csúszdákat. Én szóltam, mondta a Duna. Tudja, hogy a csúszdákat mindig megnézem, tudja, hogy a sose hagyom ki, és erre nem szól, mérgelődött a hajó. Na persze, ez nézze nem olyan fontos, nehogy azt higgye, a nagyapám külön dolgokat látott. Spanyolország, Itália, karthalak ettek a tenyeréből. Tudja maga egyáltalán, hogy mi az a karthal? Tudom, mondta a Duna.